Mi a legizgalmasabb, azt nehéz lenne megfogalmazni. Talán az, hogy mindig éjszaka kezdődnek, így még ha be is tartják a szabályokat, olyanok, mintha titkosak lennének. Vagy épp az, hogy a világ legszakadtabb autói is részt vesznek benne, mert hogy itt nem a külső számít, mindegyiket házilag bücskölik titkos receptek alapján. Nem egy méh és nem is egy roncstelepen járunk. Attila mégis amit csak lehet, másodpercek alatt szinte leszakít a saját autójáról, amely, mindjárt látni fogják, verhetetlen volt a hétvégén. És végül levesszük a motorházfedelt, ez a legnagyobb, és tesszük mindezt azért, hogy minél könnyebb legyen a gépjármű a verseny. Ez a legegyszerűbb és legolcsóbb szegény ember tanítja. A különös és legális gyorsulási verseny éjfélkor kezdődött, és 24 órán keresztül tartott. Kalocsán több száz felpaprikázott autós gyűlt össze a város repülőterén. Az imént megismert sofőr pontosan ezt látta, vagy talán ezt nem látta a szélvédő nélküli száguldás közben. A roncsautó kinézetű járgányon 400 kilóval könnyített a gazdája, ezáltal több mint 200 lóerő teljesítményt sajtolt ki német gyártmányú 13 éves autójából. A megmérettetésre Pécsről is gyorsultak ide versenyzők. Ez a fiatalember például erre az alkalomra barátoktól, szülőktől kölcsönkérve vette meg nem mindennapi autóját. Imádom! 6 órakor alvás nélkül tovább az összes autó lemosása, az egész pécsi alakulatnak az összes autóját rendbe tettük, lemostuk, összeszedtük a bandát, telefonálgatás, akkor körülbelül 2 óra alvás volt, azt hiszem valami falat bekapása, és aztán készülöttünk már este, mert 9 óra, 10 óra felé, mert itt akartuk lenni. Hogy... A verseny házigazdája a való világból ismertségre szertett Szegál és Frenki volt, akik szintén a gyorsulási versenyek szerelmesei. Később nagy örömükre még segítőjük is akadt a nem túl bonyolult feladat közben. Igazándiból ez a benzigőz engem gyerekkorom óta megcsapott, tehát én motorozok, autózok, gokártozok, minden amilyen technikai sport az közel áll hozzám. És itt távolabbi terveben még talán egy kis amatőr szintű autóversenyzés is benne van. Közben pedig már Attila készül az utolsó megmérettetésre. A védőszemüveg fontos kellék, hiszen enélkül a kissé húzatos száguldozás könyvfakasztó véget érhet. Az autó minden vetélytársát könnyedén megelőzte, így az olcsó és egyszerű sufni tuning meghozta az eredményt. Nagyon szerettem volna ilyen, és sikerült is, első helyet szereztem meg, és második legjobb abszolút időt tudottam itt a pályán, és csak egy 900 Nm-et nagyon örülök. A rendezvény csúcspontja a meghirdetett gumiégető show lett volna. Sajnos az időjárás inkább a gumikhoz volt kegyes, és nem tudták a fiúk elégetni őket. Ettől függetlenül bebizonyosodott, hogy a magyar leleményesség nem ismer határokat.